Sziasztok, kedves megszállottak! Én Szonda Zsolt vagyok, és újra itt vagyunk a Szuper Technikák haladóknak legújabb videójával, amiben a drámai átalakulás elvét 300 ismétléssel, vagyis a 300-zal próbáljuk majd bemutatni nektek. Egyébként ez a Szuper Technika Fűzgettin nevéhez fűződik, ami a Dramatic Transformation Principle, más néven a DTP edzésrendszer legszebb darabja lesz, jó? A Szuper Technikáról gyorsan annyit, amit egyébként majd a Szuper Technikák Facebook oldalon is be fogunk nektek mutatni, kicsit bővebben. Szóval a Szuper Technikáról annyit, hogy 50 ismétléssel fogunk kezdeni, majd 40 ismétlés, majd 30, 20, 10 és 10, 20, 30, 40, 50. A szettek között 45 másodperc szünetet fogunk tartani, és miközben csökkentjük az ismétlések számát, a súly növekedni fog, és fordítva is, mikor emeljük az ismétlések számát, a súly csökkenni fog. Szóval akkor kezdeném is, jó? Figyeljetek, másoljátok! Sorozat, jó? Most emelni fogjuk a súlyt. És itt készen állunk is a következő sorozatra, ami majd 40 lesz. Erről a technikáról csak annyit még, hogy úgy, mint minden szuper technikát, ugye, az lehet kombinálni mással, ezt is lehet még szuperebbé. Ezt az intenzív technikát például dropsettel, vagy szuperszettel. Szuperszett esetében annyi a különbség, hogy mondjuk lehet antagonista izmokat is kombinálni, mint például a mell, fekvenyomás és mondjuk hát lehúzás szélesen. Abban az esetben viszont úgy kell csinálni, hogy 50 ismétlést megcsinálok mellnyomásból, majd 50 ismétlést megcsinálok széles lehúzásból. És így egyszerre a kettőt, mint egy szuperszettet, ami ugye, hogyha utána számolunk, az nem 300, hanem már 600 lenne. Jó? Szóval 45 másodperc eltelt, jöhet a következő. Ő volt a 40-es, és most jön a 30 kilóval, vagy a 30-as sorozat, amikor 30-at fogunk húzni. Jó, itt azért érdekes ez a technika, mert itt a lassú és a gyors izomtestek is ugyanúgy dolgoznak, és munkában lesznek véve. Pontosan azért, mert vannak benne magas ismétlésszámok könnyű súllyal, és magas súllyal alacsony ismétlésszámok. Ez annyiból jó, ez az 50 meg 40, ez az eleje magas ismétlésszámok, hogy vérbőséget okoz, az idézeteket is bemelegíti majd a nagyobb súlyokhoz. Jó, szóval az idő lassan letelik, újra 45 másodperc, érdemes már időben bekészülni, és akkor most jön a 30-as. Oké, 30 kész van, úgy emeljük a súlyt. Kicsit nyújtunk. Érdemes. Ugye hideg izmot nem nyújtunk, de most már jó van, be vagyunk melegedve. Ez majdnem olyan, mint az FST7 módszernél, hogy rengeteg vér megy az izomba, így az izompólya belülről nyúlik, így az izom maga könnyebben tud nőni. Van hely, hogy gyarapodjon vagy nőjön. Jó? Akkor már megint letelt az idő, szóval kezdhetjük előről, de most már csak mutat. Oké, következő. Ez volt a 20, most jön a 10. És hagyja, hogy mint nem tudom, itt a közben kicsit leálltam, szóval érdemes, ez is egyfajta technika,
rest pose technik, tehát amikor gyakorlat közben nem rakjuk le a súlyt, nem veszünk le a súlyt, hanem egyszerűen csak megállunk pár másodpercre, és majd amikor úgy éreztük, hogy összeszedtük magunkat, akkor folytatjuk tovább. Tehát idő az nem mindegy, hogy mennyi, csak csináljuk folyamatosan tovább. Ne álljunk, ne rakjuk le, vagy ne vegyük le a súlyt. Csak lényeg az, hogy folyamatos legyen, és az idő ilyenkor nem számít, jó? És akkor újra. Ez most 10 lesz. Jó. Ilyenkor legjobb, mert csak 10-et kell húzni, viszont van 45 másodperc pihenni. Azért kezd egy kicsit nehéz lenni, meg már kezdem érezni az alkaromat is, hogy mennyire azt fáj. A hátam az be van túlom, azt totálisan jól érzem, szóval idáig minden rendben van. Az idő viszont gyorsan telik. De mindegy, a lényeg az, hogy mint mondtam, sok más technikával lehet kombinálni ezt az intenzív és szuper technikát. Talán még a drop set lehet, amit bele lehetne vonni, hogy egy szetten belül csökkentjük a súlyt mondjuk 3-szor, az viszont már tényleg nagyon intenzív. Viszont az idő is letelt, szóval nyomom a következő 10-et. Jó, és akkor itt most elkezdünk visszafele menni, tehát emeljük a súlyt. 45 másodperc pihenő. Most úgy érzem egy kicsit, mintha több időm lenne pihenni. Szóval a lényeg ugye ezek a szuper technikákkal, hogy lehet kombinálni őket, de majd ezeket is, amiket itt mondtam, például a drop set, a rest pose technik, meg még amiket így közben mondtam, csak most már nem teszem, mert lüktet a vér a fejembe, hogy ezeket is majd később bemutatjuk, mert sokan jeleztétek egyébként, hogy ezek is érdekelnének benneteket, amik kicsit az ilyen alaptechnikák, de szerintem ugyanúgy lehetnek szuper technikák is, szóval következő. Ő volt a 20, most a 30. Igen, most már itt azért kezd egyre jobban kivenni az erőt az emberből. Elég nehéz ilyenkor már lélegezni is, de kitartás, és akkor össze fog jönni. Végülis nem először csináljuk már, mert sokan mások is megcsinálták, sőt, szuperszerben is megcsinálták, nem 300, hanem 600 eleve. Szóval ez nem fog gondot okozni. Annyi még, hogy ezt ilyen 4 hetes ciklusokban szokták csinálni. Nem nagyon érdemes tovább menni, mert túledzi az ember magát. És nem fog már úgy hatni, mint például ahogy most fog hatni ránk, ugye? Az izomfejlődésben, meg a telítettségben. Na, kezdjük akkor a következő, olyan gyorsan telik az idő. Jó, újra így vagyunk a 40-es. Most már tényleg alig van erő az ember karjában ilyenkor, de ami a pumpáltságot jelenti, az viszont leérhetetlenül jó. Azért érdemes ilyeneket csinálni, ezért vagyunk fanjai az ilyen szuper technikáknak, amit majd később megköszönünk annak, aki ezt kitalálta, mondjuk például Chris Gatlinnek. Thank you. So, még van 2 hátra, ami olyan érzésem van, mintha a legnehezebb lenne. Pontosan azért, mert már kiszállt az alkalomba az erőt, meg úgy a bicepszemben is. Mert amikor hátazunk, akkor bicepszezünk is. Szóval, letelt az idő, szóval gyerünk újra.
Viszont a súlyt csökkentjük, el ne felejtsük csökkenteni a súlyt. Jó, még van 25 másodperc. Szóval, ez az egyik legnehezebb technika egyébként. Ennél van egy kicsit nehezebb is, bár hozzáteszem, ezt a 300-at az 500-ból töltjük ki, ami gyakorlatilag az 500 ismétléses technikának egy része. Mivel ugye tartozik a 300. Egy 200-at így letöltünk bele, de se baj, mert ez a legszebb része, mint már mondtam is, de az idő letelt, hajrá! Jó, ez volt az. Annyi, hogy a végére, az 50-es szett végére még belenyomtam egy részismétléses technikát. Érdemes 10-15-öt csinálni, én már nem is számoltam, hogy mennyi volt. De a lényeg az, hogy ő volt a Chris Getting-féle 300 szuper technika, és annyi, hogy majd a szuper technikát Facebook oldalunkon, erre majd egy kicsit próbálok bővebben írni és kifejteni nektek. Szóval ennyi lenne ebből, szóval egy kicsit kifújtam magam. Szóval a következő szuper technikák sorozatunk nagyon különleges lesz, mivel szeretnék, ha a lányok is be tudnának kapcsolódni hozzánk. Ezért arra gondoltunk, hogy a sétáló kitörés különböző variációit, ami persze nem teljesen, mert tudjuk, az végtelen. Szóval ezt szeretnénk egy klipbe, egy videóba így összegyúrni nektek, amit a 2017-es év Miss Alpok-Adria győztese, szépségkirálynője és Szeged legszebb fogtündére fog nektek bemutatni, Távorosi Dominika. Sziasztok, én Távorosi Dominika vagyok. Ahogy Zsolt is elmondta, a Miss Alpok-Adria 2017 megyei és országos királynője. Zsolti nagy mértékben hozzájárult ahhoz, hogy sikereket érjek el ezeken a versenyeken. Megtanultam azt, hogy nagy erőfeszítéssel, sok munkával és még nagyobb türelemmel érhetek el fejlődést. Ahogy Zsolti elmondta, a jövő héten szuper láb és kopsi gyakorlatokat fogunk mutatni, várunk benneteket szeretettel! Szóval mára ennyi volt, kedves megszállottak, a 7 szuper technikájából. És annyi, hogy kövessetek Facebookon, jó? Írjatok, küldjétek el a ti saját szuper technikátokat, névvel, edzőteremmel, ahol vagytok, ahova jártok, és mi megmutatjuk mindenkinek. Jó? Ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube csatornánkra, ahol napra készek lehetek a szuper technikákból. Köszi, sziasztok!